Szerintem ez álmodik. Megviselem ebben. Szépen hozzáírok a lábához. Majd megmosom a kezem. Érzek valamit a zsebében. Lehet, hogy most megvolna. Legközelebb majd nem felvennek meg. Ja! Ez hogy van? Ja, veled szaggatva a feje. Verekedés volt, ugye? Nem tudom. Dalónak is még van szigetelve a lábaja. Nem tudom mi van. Hideg van, van? Az. Hideg. Egy óra hosszánk van, összepakoljuk a hangszereket. Meg mindent, de nem veszik fel a telefont a Szambó. Nem tudom, Alszik, vagy mit csinálsz? nem tudom, hallod, de még össze kell szerelni kábolokat, hangfalakat fel kell tornyosítani. Szilveszter napja van, buli van, gyerekek, az nem úgy működik. És én most engem azért hurcoltatok ide, hogy vigyek a hangfalakat. Hát segíted! Hát te is segítek, kellett És fogni. kapok én azért valamit? Majd végén elszállolsz vele. Igen? De te nem tudsz kopogni, mert idő. Hát majd a második ajtó. Ja, az az első, az igaz. Annyi, Sándor. volt a hideg van itt tehát. Daj, jön a lehelyetem. Nem is fűtenek rá. Sanyi, Tihor. Figyelj, verekedik, kicsi. Ja. Apu, mi ez a hideg? hát csak el van. Tényleg, ez eddig alszik. Mi van a partnál? Valami van vele. Sanyi! Sanyi! Álmodtál, ugye? Mi van, nem jössz? Hát valamikor a buli. Mennyi az idő, gyerek? Egy óra van, hogy összepakoljunk mindent. Te meg itt így csinálsz-e? Várod a levegőt. Apu, nagyon hideg van. Hallod a hidege? Nagyon Sziasztok, mi ez a hideg? jöttetek? Éjjég hideg a konvent. Ilyen hidegben. Nem tudom, lehellettem gyűnnalt a De hideg. miért van ilyen Mi hideg? van ilyen hideg Szambó? Én nem tudom. Nézd meg a radiátort. Ó, de Nézd, rosszat jég hideg az álmodtam. Jéghideg. Nagyon rosszat Jéghideg. álmodtam. De mi van? Mit álmodtál, hogy így kapálóztál? Mi van ilyen hidegben? Harcoltam. Nagyon rossz álmom volt. De gyerekek. siessél, 120 ember van minket, az Isten áldjon meg. Jó, így. Hallod, le van kapcsolva a gáz. Befizetted? És újra kikapott a gáz. Hát ez jó új lesz nekik. Kikötték a gáz neki. Kitették. Elszipogott. Mindegy, mennünk kell, 120 ember vár minket testvére. Hát vennem kell akkor fáj. Ehhez szipogott, milyen hideg van emberhe. Nem áll. Hova menjek fáj? Nem tudom, figyelj ide, akkor intézd ezt a fás dolgot. Én meg a Bence, addig elkezdjük elvinni a hangfalakat. Én biztos, hogy nem, én megyek a gyerekeknek segítek, ő nem tud egyedül varni. Na akkor most kinek szólja? Mennem kell fáj, Ennek gyere. szól, akkor a Gabinek, vagy valakinek, és segít nekem. Nekem akkor most mennem Megyek kell fa és segítek neki, tehát van egy Akkor óra meg kell hosszú. szújtanom a izébe, a kájába. De siessé, mert még Kiköpték a gázt, te jó Isten. Gyújtsább, mert megfagyunk. Ó. Időpontra jönnek az emberek. És ha szilveszter a hanem én nem fagyhatunk meg. Nekem először kell mennem fáj. Menjetek addig, rendezzétek el a hangfalakat. Elszipog a fáj. De térjünk már vissza, hogy ez milyen álom volt? Én nem tudom, még kapálóztál. Majd azt elmesélem. Mindegy, nekem De kicsit mindegy, fura siessünk, mert szilveszter van, új év napja van. volt. Azt elmesélem, Menjünk gyerünk fáj. Hozzátok hangfalakat. Megyünk a garázsba hangfalokért. Mi ez a páncélruhád? Dal, figyelj ma. Ó, Ja, figyelj meg, ez a páncélruhád. jó, ezt kirakta ide. Ó, beteljesült az álmom, én kezdek félni, gyerek. Mi ez Szambó? Mi ez? De ez rád jó, vagy ez most mi? Kezdek most már félni. Az csak rámapul, az verekszem. Segítsél neki, Dal. Ebbe megyek fáj. Ebben. Nekem ne támadjanak le rendőrségek. De mi ez hát? Ó, hát ez így jó lesz. Azt a... Várjál. Nem megy rá. És rá megy. Nem megy is vissza. Apu, te Hát nagyon ez kövér. honnan van ez neked? Várjál. Apu, te nagyon kövér, de... Így, így.
Ebben még fáj. Mutasd. Te siessél, tényleg buli van. Apu, szerintem Még az annyi nem munka megy van. rá. Hagyj vegye föl, ez jó. Apu, szerintem... Elég, ha egyet-két. Apa, Szerintetek is ebben megy? Ebben. Segítsenek Nem győrök ide. meg támadjanak? Hegylagónak volt ilyen. apu, szerintem az nem megy rád. Mi? Jó lesz? Jó lesz? Hát most már nagyon jó. Pont az a 300, tudod a kiviccelése? Aha. Ebben nem támadnak. Nem. Na. Jó lesz. Ez igen. Masz. Itt De, nem. de az akkor nem megy föl. De fölmegy. Hát a buliba hogy? Hát ezt arra veszi föl. De én fáj akarok menni benne. De siessé, mert van vendégek. De beakadtam. Apu, nem Van kell. kardod is? Van. De így bírom szedni a fát majd. Itt majd össze kell kötni, azt akkor majd úgy. Ha majd én adom neki, ezt csak a... Mi? Akkor már Ha nem van lehet. valami? Amivel vissza... Fűrész. De hova mész amúgy a faj? Erdőbe. Ilyenkor el. Igen, muszáj Hát vagyok. most kapcsoltak ki őket, nem mehetett tegnap. És Nagyon vendégeknek ideg mi lesz? Varna. Varnak. Jó. Úgyhogy Egyedül ott engem ott még. megyek fáj. Mindegy, Sanyikát megkeresem. Addig haklizza a Dávid. Menjetek. Sanyikát megkeresem, azt ráviszem az Apu, olvasót. ne higgyed, hogy olyan erős vagy, mert azt hittem, hogy nem megy rád. Na jó van. Na, Sanyi! Gyere Sanyika, hozzuk Vigyétek a a hangfalakat. hangfalat. Gyere Sanyika. Fáj. Szerintem Hé vagy abba? Táskák, Rosszat szinti. álmodtam. Idegen, de most mi van? Rosszat álmodtam, fiam, ebben még fáj. Mert bekötték a gáz. Kikötötték a gázt, azt mondja. Az mi van az rajta? Fél az erdőbe egyedül fölvette a páncélruhát, vagy nem támadják meg. ne higgyed, hogy olyan erős Mit vagy. csinálják vele? Nekünk mennünk kell, mert van 120 ember. Menjetek. Addig zenélünk mi. Nézzük. Nem tudom, hova megy El fogok faj. késni. Siessé, Szambó. Apu, az nagyon megy neked. Hát ugye egyszer én már rábasztam. Én már biztos, hogy nem még úgy fáj, hogy nem öltözök fel. Engem nem ütnek el. Rajja ki. De most ezt az évetted, hogy ha hátulról valaki megtámad, akkor biztos lőnyé vagy mi? Ugye én nagyon-nagyon rosszat álmodtam. Én voltam a részeges karatemester, megmondom őszintén. Mester vagy meg a Jackie Chan? Jackie Chan. Én voltam a Jackie Chan. Azt álmodtam. Figyelj, átmentem minden stílusban. Nem, ez nagyon rossz álom volt. Én így érzem, hogy nem salkom magam. Hogy így felöltöztem. Figyelj, jöhet bárki. Apa be van biztosítva. De figyelj már. Az erdőben nem kell behatni, hogy ilyenek. Abba pénzt vegyünk, de rendben. Nem is szabad. Hozta a fűrész mindent. Fűrészt, Mi volt ez a? Átmentünk Várjál. valami? ezé volt. Fekvőrendő. Még az a jó, hogy fekszik. Fekszik. Nem áll. Ez meg beütöm a fejem, de látod, azért jó. Jó, Na, azért mondom, hogy vigyázzál, mert jó. ez nagyon jó. De nekem nem kell semmi védő. Ja, hogy te Te odaadsz a bajba. figyelsz, te figyelsz. Értem. Te figyelsz? Én Ha baj vágom. van, akkor úgy elém ugrol, mi? Na, hát én hoztam a kardomat. Vigyázz, még egy verkő. Hoztam a kardomat. Jaj, várjál. Hoztam a kardomat, és... Kardod is van. Na, ez szerintem ez a jó, ez a kerekerdő, jó lesz, nem? Jó. Na. Hát nem lehet megfagyni. Amúgy nem fész a boszorkányoktól, meg ilyenektől, azért Én- estántól megyünk az erdőbe. Figyelj, én ilyenkor legyőzöm, mert... Le. Le. Legyőzöm, mert nem mondom őszintén, hogy... Én Mindegy, egy kicsit tartok, majd lehet, hogy a kezed fogom végig. Ne menj már messze. Egy a lényeg, hogy én nem félek, de ne menj el tőlem, jó? Miért? De nem félek. Az egy árnyékunk, az maradjon egy. Az árnyék az mindig egybe legyen. Mert itt ez egy nagy erdő. Figyelj, De most mennyit hozunk, hogy most csak az estére van? estére, hát megyünk zenéni azért ne. De megfürdöl majd zenén, és akkor csak Nem tudom, ha lesz idő, megfürdök. Akkor csak átütözöm, most már Hát, átöltözök, mert nem hiszem, hogy lesz rá idő, hogy átöltözzek. De ezt azért hozzuk a buliba is, ide nincs. Nem Ezt hozok. nem lehet. Zsolti, nem engedik. Tudod ki a farkas? Nem engedi, azt mondta, hogy semmi arcszerű, ha magamot kell, hogy adjam. De most figyelj már! Kikötték? Azt szerinted, vagy most nem jöttem? Amúgy lehetnénk jövő héten vadászni, se.
belém gyűjtte, izé, most rád néztem, mert tudod? Ha rász vesztem elő. Igen, Sparta ismer. De ilyen kópos De Sparta. így csak nem ismernek. Nem. Így téged hogy? Na, az a lényeg. Figyelj, ez nagyon jó lesz, csak hallod, hogyha van valami, beszéljük meg most itt a kocsiban. Ha van valami, akkor egyből sivalkodok. Vagy nyávogja, vagy ugassa, vagy jelezzél nekem. Majd kétszer mondom, hogy anyu. Vagy anyágot. Most anyu mindenki van anyja, nem Ha. tudod, csak kinek az Nem, anyja. nem. Kiabolom, hogy anyu. Kétszer, jó? Ez még a izé. Majd balra menjél, légy Balra? szíves, most. Ne, itt. De, Balra? balra. Jaj, hol van az a... Jó, azt mondom. Most én mondtam, hogy hova kell gyűnni fai. És akkor bízol, vagy nem? Én bízok. Hoztad a izét, a fűrészt, minden? Ide nem gyűn a rendőr, mert itt 10 év van, tudod, full összag van. És itt nem gyűnnek be. Jó van, hogy te tudtam itt jól, nem? Nem, hát be kell menned. Szegyszakad a De kocsiba? menjél ma lassan. Ne csinál! Menjél lassan. Ez most komoly? Víz a papába sokszor járt el. Ah, te ma is mondod, na ja, leszakad neki. Fíma! Csak menjél. Jaj, szétszaki a kocsit. Amúgy a Dávid itt hogy örült volna mi? Szaladgált, kiéhette volna magát. Na jó. Hol vagyunk, egyen meg ezt Csak így. menj egyenesen. Ez a kerekerd? Vagy melyik? De nem, ez a ovális még, ez csak. Ovális, Ez ja. még csak a kezdete, Ah, tudod? kezdet ebből. Aha. Jön meg? Szerintem itt jó. Nem jó. Mi? Menjél, itt egy másodpercet kell menni, azt ott vagy. Most amúgy egy nagy rétre is viszlek. Tényleg? Igen. Nem hozta a szankót? Szankót? Szankót, ha ma itt vagyunk, Fát gyűjtünk. Ja. Manger nem. Szankózni jöttünk. jó, vannak. Legyen meg De látod, itt oda teszed a kocsit, úgy parkolja, hogy a más is ide férjen, tudod, hogy Ja, én jönnek még többen. Igen. Itt olyan kézifékkel, Aha. itt teszed, az jó is. Jó. Itt tökéletes. Na, ide be is tudjuk Itt pakolni a jó. rőzséket. Igen. Na. Jó vagyok így? Jó. Jó. Nem, Na, nem szó de sem. most már halkabban, Ja. mindig egyszer. De csak nem jön erre senki, nem? Nem. Meg itt, Ide. ebben nem vesztek észre így, hogy így vagyok. Oda menjünk. Egy rőzsét szedjünk össze. Na. De oda föl kell hordania. Oda, onnan le. Ja, oda Azért, a mert a kocsiba. kocsiban nincs benzin, akkor innen csak meglököm. Ja, igazad van. Elvaktam a lábam. Látod, milyen beszélés a főrész? Elvaktam a térden. Na, menjünk. Várjuk, na. Hú, hallod, Mit csinálom? Miért nem fizettétek be? Nem tudom, mit csinálni. Hallod, ne adj be. Jó, már láttam, alatt, hogy Láttad? Ez jó lesz, ez jó. Ez van 5-6 napig ég. egy folytában vagy? Hát egy kicsit legáll, majd tudod. Ja, aztán beindul. Ez itt jó. Jó. Mi? Ez jó. De várjál, mert ruhába csak nem vesznek észre. Nem vesznek észre. Jó. Mert hagyjuk is itt. Jó, ez jó. Ez jó. Amúgy tudod a fajtának a neveit? A fáknak? Hogy ne tudnám? Na, mi Hát ez? ilyen izé. Ilyen De ez kigyűn a cipőm? cipőből ki szoktál venni. Ez jó, azt akkor ebből fölmegyek, nem? Azt már te vitt föl, én még... Hallom, mint hogy gyűnne valaki, nem? Én még most nem hallok semmit. Hallod? Úgy mondom neki, az alcipőbe vittem el, hogy ez arcúrja, gaj nekem végem, na? Mikor az a páncél? Mikor? Aha, Mert nem olajoztam be. Kard, ez megvan, ugye? Hát. Hátul van. Hallod? Fölösleges volt a fűrész. Itt már valaki ezt előttünk ide készítették. Ugye? Hallod? Azt úgy el kéne ültetni az udvarba. Hát oda fölvíztük, de akkor innen belátszottakünk valaki. Jó. Megszembesülünk ezt a pénzt. Na, most már ez elég, nem? Elég Azt lesz a- ez. Rettes lett az egy kezem is, Elég ez ma, nem? elég. Várjad, már. De azt tedd vissza, Mert? ha jön valaki. Vagy izé, oldalról. Ó, de úgy megcsapom. Ez a éles. Mit csinálsz te? Tegnap élesztem meg. De mit csinálsz?
Hát, nézd meg át. Ez megy a izé? Ja, te ma így kazára szereted? Ja. Na, jó. Kifáradtam-e? Hallod, itt a gyünde valaki, nem? Valami van ott arra. Csinálnak, uraim? Mit csinálnak ottan? Siessünk! Halljanak meg! Fogják el a fát! Elfölött, itt van az őr! Elföl! Vedd a pancél! Nem bírom Én be! itt hagylak! Itt hagylak! Elnézést! Ne haragudjon! Jaj, siess, Bence! Gyalogva? Kocsival? Csak nem kapott, de nagyon messze volt a hangja. Hatalmasan messze volt. Jaj, eltört a lábam. Eltört? El. Kardod? Ott maradt, bánya, Fityi. Gyarrú kézenyomatot vesznek? Nem érdekel, kesztyűbe Ja, voltál. kesztyűbe voltál. Jaj, tudtam, hogy ez lesz, Bence. Inkább vele... Szambó, valaki kinyitta az ajtót. Nem áll, ne csinálj. Nem az őr volt. Csukd be, Mare! Menjél! De így hogy meneküljek? Jaj, mit csinálnak? Valami ikon. Az a izé? Fú, nem tudom, de amúgy mondjak egy jó hírt. Na, Megmenekültünk az őren. Az ajtódnak teljesen annyi. Így nem lehet menekülni. nem. De Vártam. fát még mindig nem hoztunk egy gammot, úgyhogy valamit ki kell találni. Akkor izé, levelekkel majd be. Figyelj ma, eszembe jutott valami. De csak nem jön rá. Nekem van kulcsom oda. A Dávidnál nemrég voltam, ott anyagot vittünk, és ott deszkál. Igazad van, a Dávid. Most észrevesz, majd tudod, hogy zenébe lesz rúgva. Jó Észrevesz, mondod. mit tudom, egy 5-6 talig annyit. Nem. Dávidra kell menni akkor. Menjünk oda egyenes. Hogy ne, egy bűvenni. De én nem tudom, valami izérekben, akik nyeszűrekben vagyunk azok. Én nem tudom ott az utat. De mindjárt van. Szerintem a... Pancél? Jaj, a pancélod, nem zsíroztuk be. Nem zsíroztam. Azért vette készre. Ja, ez a hang. Igen. Valamint egy kacsám, úgy. Igen. Hallod, akkor menjünk a Dávidra. Ó, basszus. Csukd be! Bence! De nem tudom. De még jobban. Na, még jobban. Ja, hát csak nem esek ki. Ó, basszus. Menjünk a Dávidra, jó van. Nem ütted meg magad? Nem, eltört a lába. De én csupa hó vagyok. Lehet, Hát hogy derekamba zenélni bemen. estére. Ma szerintem ott vannak a vendégek. De most szerinted, és ezt meg tudna valaki elhinni, hogy az erdőbe hemperek? Nem. Azért jöttem fel a De páncélra. az ő nem szilveszterezik? Nem szégyeli magad egy kicsit? Ezeknek nincs szilveszter. Vagy ő itt szilveszterel? Itt van a szilveszterrel nekinek. Azért? Azért, hát a ruhát azért vettem fel, hogy ne ismerjenek. Amúgy elnélkül neked annyira. Á, vége. Nem nélkül. Gurultunk volna. Úgyhogy megyünk a Dávidra, jó van. Akkor meg egyre bolondok. Én nem tudom, mi van vele az idő. Most tényleg azt hiszi majd ő elmegy faj az erdőbe ilyenkor. Nem tudom. De még hogy kell páncélruhákat vesz fel? Anyád, miért fizetünk a csekket? Én nem tudom. Nem tudom, mi van. Most is. Azt mondja, még nem adja oda a pénzt, hogy megyünk zenélni. Azt mondja, hogy be kell fizetni valami csekket. De nem fizettem. De most nem értettem, most nincs gáz bent. Nem látod, milyen hideg van be? Nem érezted? Aha. Akkor nem levették. Nem tudom. Ja, Ja, most most azt már eddig spóroltak vele, tudod? Aha. Kicsi levették. Akkor kikapcsolták. Nem tudom. Hányan lesznek a buliban, nem tudod? 150 nem biztos. Jönnek sokan. Az szép. Nem négy elmegyünk az erdőbe, hallod? Még hazagyűn összevágja, begyújt, beállítsa. A kazán, mert már rég nem volt beállítva. Addig mit csinálod? Nem tudom, majd ketten zenélünk bele. Mit kellene még amúgy? Figyelj, elvittük a négy szólót, a méládát, zsinórokat, mikrofon. Állvány is van, nem? Azt mondja, megvan a izé. Szinti állvány. Szinti állvány. Mikrofon állvány megvan, ott van már.
Ott van. A hangfelállvány. Hangfelállvány. Nem is láttam sehol. Még garázsban se. Itt se. Valahol ott hagytuk. Mi hol az zenét utoljára? Fú, nem tudom. Hol voltunk? Nálunk. Én nálam a háznál. Aha, tényleg. Ja, Istenem, na mindegy, akkor menjünk el. El kell menni. Siessünk, míg arra lemegyünk, hallod. Menjünk el. Gyere oda, tekint. Hallod, nem tudod a... Most. Hallod, de most túl volna, vagy most mi van ilyenkor egy mögző? Szerintem ő mindjárt jön, mert ég a fény. Mindegy, gyorsan csinálj. De nem tudod, Sok fakja lehet. sok fak. Hát, ez nem faj, mi ez? Nem össze van balba. Az tég legyen, Tégla. Hallod, eltölt a lába. Jaj, mi a halva, tégképet közösség, nem legyen. Megpakoljuk ezt a taligát? De hallod, úgy, hogy gyorsan, mert nem tud. De Szambó! Egy füle van! Egy füle van? Ez hogy megoldja? Nem tudom. Annyira dolgozott? Annyira dolgozom. Az nem jó. Egy fülessel vissza. Én úgy nem tudom. Ez egy bejáratjárító. Segítsé, Bence, nem bírom most már. A mai nap. Szerintem ti megfalszok máma. Nem, én nem megyek ma a buliba. Ma nem megyek. Nem bírok. Nem bírok, nem Szam, ez egy kajtó. Ez ott tüzelsz. Jó van ez, be kell gyújtani. Ott tegyük be ezt a kocsit. Mi? Berakjuk valahogy. Mi? Nem. Tegyük erre rá, várjál. Felállítom még egyszer. De nincs arra kis falja. Hát. Felállítom, várjál, egyik lábam eltesz. Várjál, igen. Tegyük rá. Tegyük rá. És a másik taliga? Addig én így fogom, ne? Nézd meg a másik taliga. Mi? Kettő van. Melyik? Ott is van egy a fűvár. Megint eltörte. Nem jó ez a talig, eldobom arra. Az a jó, azt hozzad. De nem bírom mozdulni. De figyelj, akkor csin van csomagtető tartó. Minden van. Akkor úgy, ahogy van, fogjuk meg, az dobjuk a tetejére, hát. Figyelj, mert lógnak ki olyan szöget, mint emberek lennének. De ez van főrész? Vagy így megy gyújtsuk, az kint ott lesznek addig. Tetejére, akkor ide gyere oldalról. Csak fordulj arra. Na. Nem fog lecsúszni? Nem, majd így indulunk. De hogy? Ide. Jó. Ó, Ez elég, ez egy elég? még szedjünk. Most? Hát persze, csak a Dávid nem tudja meg. Hallod, a szomszédok csak szólnak. Szerintem nem. Nem kell téglám? Mi? Tégla. Az a jó a Szambó. Karácsonyfa, vagy mi ez a? Ne. Ja, vasak. Vasak nem jó. Hallod? Szerintem ugye orvosom, már nem. Orvos? Eltört a lábam. Nem, gyerekek. Ezért páncélruhát adtak rá. Hónap munka van. Nem tudom milyen munkál, vagy téved, hol máma megyünk. Ezt miért dolgozni akarsz menni? Ja. Annyira izélünk. Ez jó neked, de? Még ezt az egyet, az jó van. Na. Nem elég ez? Hallod, valaki jött, nem? Valaki jött. Jött valaki. Jött valaki. De ahogy is gyűjt. De. A kulcs nálam, de nem zártuk be. De hallottam, hogy jön valaki. Ki? Ki az hát? Hát mit csináltak itt? Ó, Dávid. Dávidász. Izé, Maradjál ma. te vagy! Izé, Néztük a házat. tető, néztük a tetőt, meg a ház. Hát az emberekkel külön De jöttek ti- fogni fát. Nem, Akkor mondjuk. néztem a izét a tetőt. Hát Hoztunk mi van a neked. tetővel? Néztem a tetőt, mert izé. Hoztunk neked fányagot. Ha. De nem kell fájni, de most süllen jöttek, az lopjátok a Nem. fát. Nem, néztük Tető. a házat. Tetőt néztem. Gyerekeket muzsikálni kéne, az hozzám jöttek lopni fát. Dávid fáznak. De én nem tudtam, azt adtam volna, hogy eljöttek, nem volt. Úgy gondoltuk, hogy lehet. Ha.
Eltartalálom bazd Dávidkám, de vinnék egy kis fát, most van. Na, akkor vigyél, azt akkor menjünk, mert Itt van, ez menni kell. elég ma, ez elég. Ez Elég. jó. Ez De várj, ma onnan volt kulcsotok. Mit te adtad nekem? Mondtad, Én mikor adtam bármikor én neked gyűjtök. kulcsot? Azt mondtad nekem, bármikor gyűjtök. Adta egy Nem kulcsot. emlékszek rá. Még ezt földobom, A mert gyerekek, Jó. mert várnak, az eléni kell Megyünk, menni el. megyünk. Ezt most már akkor földobja? le kell rólam csavarozni, mert rám Meg van. le kell fürödjél. Az nem kell. Gyere, mert már van, fürödjél, büdös vagy. Büdös. Gyögyöttek engem lopni hozzám fát, gyerekek. Gyerünk. Most ma azt ne vegyük le, hagyjuk haza.